Tudtad, hogy azok a pincérek, akik kedvesen mosolyogva megérintik a vendégek karját, átlagosan 50%-kal több borravalót kapnak? Hogyan lehetséges ez? Miért reagálnak így a vendégek? És ha tudjuk ezt az információt, akkor hogy fordíthatjuk a javunkra, hogyha éppen az önbizalmunk építésén dolgozunk? A fenti eredmény egy amerikai kísérletsorozatból származik, ahol a pincérek fizetést nem, vagy csak nagyon keveset kapnak, ezért a megélhetésüket a borravalókból kell biztosítaniuk. Tehát a sikerességükhöz nagyban hozzájárul a pontosság és a minőségi kiszolgálás mellett az emberi kapcsolat. Na de mit tanulhatunk ebből mi, akik teljesen más szakmákban vagyunk érintettek, vagy esetleg, mint én, teljes introvertáltként soha nem jutott még eszünkbe a távoli ismerőseinket vagy idegeneket akárcsak a karján is megérinteni. Ha elfogadjuk a tényt, hogy az emberek kapcsolódásra születtek, és csak a korábbi félelmeink vagy rossz tapasztalataink gátolnak meg minket abban, hogy ezt különböző emberekkel különböző mélységekben meg is éljük, akkor beláthatjuk, hogy az esetek nagy többségében jó hatással lesz rájuk ez a kapcsolódás. Ami pedig a mi részünket illeti, a fizikai kapcsolódás megteremtését, az csak egy apró szokás, amit egy kis gyakorlattal bárki megteremthet magának. És minél többet gyakorlod, annál természetesebbnek fog érződni magadnak is, és a környezetednek is, és a hatása pedig csodálatos. Én is kísérletezem vele néhány hónapja. Teljesen ártatlan a dolog. Egy-egy beszélgetés közben kedvesen megérintem a másik karját, vállát, és figyelem a reakcióját. Az esetek legnagyobb többségében a beszélgetés mélyebbé, meghittebbé, bensőségesebbé válik, és egyszerűen jobb hangulat lesz, és a másiknak is jobb benyomása lesz rólam. A mélyebb, személyesebb kapcsolódások pedig stabilabbá teszik a szociális hálódat, és így javítják az érzelmi stabilitásodat, és hozzájárulnak ahhoz ezáltal, hogy jobb színben lásd magadat, tehát növelik az önbizalmat.